A város peremén A város peremén, ahol élek, Beomló alkonyokon, mint pici denevérek, Puha szárnyakon száll a korom, S lerakódik, mint a guanó, Keményen, vastagon. Lelkünkre így ül ez a kor. És mint nehéz esők vastag grondjai mosogatják a csorba plétetőt, hiába törli a bú szívünkről a rákövesedőt. Moshatja vér is, ilyenek vagyunk. Új nép, másfajta raj. Másként ejtjük a szót, fejünkön másként tapad a haj. Nem Isten, nem is az ész hanem a szén, vas és olaj. A való anyag teremtett minket, ez szörnyű társadalom öntőformáiba lökkintve forrón és szilajon, hogy helyt álljunk az emberiségért, az örök talajon. Papok, katonák, polgárok után így lettünk végre mi hű meghallói a törvényeknek. Minden emberi mű értelme ezért búg mi bennünk, mint a méhegedű. Elpusztíthatatlant annyian, mióta kialakult naprendszerünk, nem pusztítottak eddig, bár sok a múlt. Szállásainkon éjinség, fegyver, vakhit és koleradult. Győzni fogó még annyira meg nem aláztatott, Amennyire a csillagok alatt ti megaláztatok, a földre sütöttük szemünk. Kinyílt a földbe zárt titok. Csak nézzétek a drága jószág, hogy elvadult a gép. Törékeny falvak össze, mint Tócsán gyönge jég, városok vakolata omlik, ha szökken, s döng az ég. Kinti le! Talán a földes úr a juhász vad ebét. Gyermekkora, gyermekkorunk, velünk nevelkedett a gép, kezes állat. No, szóljatok rá, mi tudjuk a nevét, és látjuk már, hogy nem soká, mint térdre omlotok, és imádkoztok hozzá, ki pusztán a tulajdonotok. De ő csak ahhoz húz, ki néki enni maga adott. Én itt vagyunk, Gyanakvons együtt, az anyag gyermekei. Emeljétek föl szívünket, azé, aki fölemeli. Ilyen erős csak az lehet, ki velünk van teli. Föl a szívvel, az üzemek fölé. Így kormos nagy szívet az látott, hallott, ki napot látott füstjében fulladni meg, ki lüktetését hallotta a föld sok tárnás mélyeinek. Föl, föl, e fölosztott föld körül sír, szédül és dülöng a léckerítés leheletünktől, mintha vihar dühöng. Fújjunk rá, föl a szívvel, füstőjön odafönt, míg megvilágosul gyönyörű képességünk, a rend, melyel az elme tudomásul veszi a véges végtelent, a termelési erőket odakint, s az ösztönöket idebent. A város peremén sivíted a költő, a rokon nézi, csak nézi, Hull csak hullak kövér puha korom, S lerakódik, mint a Guano, Keményen, vastagon. A költő ajkán csörömpöl a szó, De ő az adott világ varázsainak mérnöke, Tudatos jövőbe lát, S megszerkeszti magában, Mint ti majd kint, a harmónia.